Sziasztok! Én itt Galaxy vagyok, és szeretném bemutatni az új channelemet, az csatornámat, és azt tudom mondani, hogy lájkoljatok és iratkozzatok fel, és elkezdem az új videóimat mindenféle játékról, Counter-Strike, Minecraft, Age of Empires Online, és még több ilyen játék. Olyan játékok lesznek, amiket ti kértek, beküldtem esetleg őket oldalakról, és igen, ilyenek lesznek. Egy lenne, hogy Skype nevemet leírom majd a videó alá, és bejelölhettek, beszélgethetünk, videózhatunk együtt. Úgyhogy az első ilyen videók Minecraft Survivor mapok lesznek, aztán, vagy hát nem Minecraft Survivor mapok, hanem csak ilyen amatőröknek ilyen elkezdeni házak építését, meg ilyesmi, és azokban a videókban azok lesznek, amit kikértek. Lesznek külön kiadások is, amiket csinálni fogok. Például Halloween-i külön kiadás, meg minden, ami csak van. Jó van, belagoltam egy picikét. Lesz Slenderman videó is, meg hát az a lényeg, hogy egy csomó videó lesz. És lesz Facebook oldal is. Szeretném, hogyha majd ezeket lájkolnátok és feliratkoznátok. Egyelőre ennyit akartam mondani, nem sokára jönnek az újabb videók, úgyhogy szerintem ennek a bemutatkozó videónak annyi lett volna. Tudom, hogy nem volt ez olyan nagy bemutatkozás, de szerintem ennyi volna. Mutatom tovább több videókban. Sziasztok!